Felkészülés a reggelire. Először is a nagyon finom parizer, összevágva. Aztán a paprikás szalámi, tíri szalámi, majd a keményebb, volumenű disznósajt következik, kérem tisztelettel, kiskutyáknak. Na, gyere! Gyere, picikém! Na, piszok, ül a piszok, ül! Ül! Ül a piszok. Sporika. Szotyi. Nagyon mohó vagy, tipli. Hogyne. Kis keményebb falat. Kicsit keményebbet adunk, gyertek szépségeim. Tipli. Szotyi. Szotyi. Piszok. Sporika is jön. Sporika is. Spori. Tessék. Szotyi. Jó, na, ne mindet, hát ne mindet. Tiplinek is, hogy tipli. Tipli. Na, jó. Piszok. Spori. Spori jön. Na. Tipli fekszik. Fekszik a tipli. Fekszik. Fekszik. Ügyes. Tessék. Szotyi. Fekszik. Fekszik. Fekszik a szotyi. Fekszik. Fekszik. Le. Fekszik. Fekszül. Fekszik. Ül a piszok. Ül. Ügyes a piszok. Ül. Ül a piszok. Sporika. Tipli. Ne legyél féltékeny. Jó. Ide figyelünk.